A Multinvest cégcsoport nyerte meg a Marosvásárhelyi polgármesteri hivatal által meghirdetett tendert a színház mögötti parkoló rendezésére. A cégcsoport pályázati terve szerint 4 emeletes, 400 parkolóhelyet biztosító föld alatti garázs, valamint innovációs központ épülhet a Nemzeti Színház mögötti téren. A Multinvest cégcsoport nyerte el azt a Marosvásárhely polgármesteri hivatala által meghirdetett tendert, amely új, korszerű belvárosi parkolóház építését célozza a Marosvásárhelyi Nemzeti Színház mögötti területen. Gogolák Zsolt, a nyertes cég ügyvezető igazgatója híradónknak elmondta, a megvalósításra váró projektjükkel egy 4 szintes, 400 férőhelyes föld alatti garázs épül, fölötte pedig egy impozáns innovációs központ létesül. Illetve a tér, az épület, mert épületről beszélünk, de itt parkról beszélünk, egy csomó olyan helyről, ahol az emberek meg tudnak állni, és tudnak egymással érintkezni, és beszélgetni, és gondolkozni, és együtt dolgozni, vagy egyáltalán nem csinálni semmit, csak ott lenni. Erre vannak a műhelyek, amik a felső szinten vannak, előadó termek, vendéglők, kávézók és mindent, amit a ma fiatalsága vonz. Sós Zoltán, Marosvásárhely polgármestere úgy nyilatkozott, jelenleg egy újabb föld alatti garázs tervein dolgoznak, amely az egykori parkszálló mögött épül meg. Ott már elfogadta a tanács a gazdasági mutatókat, tehát gyakorlatilag kezdődik a kivitelezés, tehát a műszaki tervre és a kivitelezésre a közbeszerzési eljárás. Ugye ott a hely sokkal szűkösebb, tehát ott 260 autónak tudnánk helyet biztosítani, de emlékeztetőül csak annyit mondanak, hogy most a nullás övezetben 310 parkolóhelyen rendelkezik a város. Ennek a két beruházásnak köszönhetően 660 hely jön létre. Hozzátette, a Nemzeti Színház mögötti területen akár jövő tavasszal elkezdődhetnek a munkálatok, és 2025-re készen állhat az épület, illetve az alatta kialakított mély garázs.